vagyunk Kóspalagon, a Pallagvölgyi Biokertben. Én Szilágyi Alfréd vagyok, az egyik alapítója a csapatnak. Ez a 4. szezonunk, és 2021-ben kezdtük el ezt a kertet. 4-ünk összefogásával jött létre, tehát ez egy közösségi alapú vállalkozás. Ugye mi abból indultunk ki fiatal pályakezdő mezőgazdasági hátterű emberként, hogy nagyon szuper lenne ezt a gyakorlatban csinálni, de nem szeretnénk egyedül, nem szeretnénk családi alapon. Úgyhogy próbáltunk egy alternatív rendszert kitalálni, és akkor ez volt ez a közös felállás, hogy 4-en, mint gazdálkodók együtt dolgozunk, és együtt csináljuk a kertet. Ugye Kóspalag ez nem a hagyományos kertészeti vidékek központjában van. Egyrészt a talajadottságok is egy akadályozó tényező, illetve a klimatikus viszonyok is egy kicsit mostohábbak, mint mondjuk a Kecskemét környékén. De ennek most így a klímaváltozás hatásait tekintve azért látjuk előnyeit is. Tehát, hogy noha hamarabb jönnek be a fagyok, és még májusban is akár lehetnek talajmenti fagyok, de cserébe például a csapadékviszonyok még mindig normalizáltabbak, mint máshol, illetve a medencének köszönhető mezo- és mikroklimatikus viszonyok is egy picit jobbak, mint az ország más területein, tehát ezt azért nyáron visszajön valamilyen szinten. Értékesítés szempontjából stratégiailag ez egy elég jó hely. Ugye mi a közösségi alapon működik az értékesítés is, tehát egy ilyen CSA, azaz közösség által támogatott mezőgazdasági rendszerben vagyunk, más néven dobozrendszer, aminek a lényege, hogy fix tagoknak szállítjuk az egész szezonba hetente a szezonális zöldséget egy doboznyi. Ez a megállapodás velük a szezon elején, és ez nekünk egy nagyon nagy biztonságot és flexibilitást ad. Egy nagyon nagy felelősség is, nagyon nagy tervezést igényel, de cserébe meg így, hogy egy 40 féle zöldséget termesztünk körülbelül, így ezért tudunk tologatni, hogyha valami egy adott évben nem annyira jól sikerül, az ki tudja kompenzálni azt, hogy van, ami meg jó esetben jobban sikerül. Igyekszünk kísérletezni, azért bevonni ilyen különlegesebb növényeket is, ami kevésbé ismert, vagy akár tájfajtákkal is próbálunk. Ez egy dobozos rendszerben működő kert, ezért tulajdonképpen szinte minden zöldséget meg kell, hogy termesszünk a tagjaink számára, mert ezzel le szeretnénk fedni a teljes zöldségigényüket egy egész évre. Ez tulajdonképpen a kert biodiverzitása szempontjából is előnyös, mert mindenféle növény megtalálható, így a kártevők és kórokozókat is jobban tudjuk kontrollálni. Nem egy monokultúrás területről van szó, ahol ha valami elterjed, akkor azt az egészet letarolja, hanem azért kisebb blokkokba, vagy egész távol is esnek egymástól ugyanolyan fajták, és ezzel valamilyen szinten kontroll alatt tudjuk tartani a kártevőket. Egy nehéz kötött, agyagos barna erdőtalajjal dongunk, ami művelés szempontjából azért kihívás elé helyez minket, de mindenképpen ugye elvi szinten is, meg gyakorlatban is azt próbáljuk, hogy minél egy talajkímélőbb művelési rendszert állítsunk be. Amikor elkezdtük, akkor volt egy szántás, utána egy tárcsás elművelés, egy takarónövénykeverék, és utána az következő év tavaszán, amikor a fix ágyásokat készítettük elő, akkor volt még egy talajmarózás is itt vége, tehát azóta az elmúlt 4 évben csak kézi eszközökkel dolgoztunk. Egy ágyás előkészítés úgy történik, hogy van egy ásóvillával először egy lazítás, ez körülbelül egy ilyen 15, inkább 20 cm mélységig fellazítja a talajt, utána kiszedjük a növényi maradványokat, ami zavarná a későbbi művelést, és akkor utána megy rá a tápanyag utánpótlás, de ennek a nagy része inkább komposzt szokott lenni, és akkor utána ez van sekélyen beforgatva, csak egy 5 cm mélyen, egy kézi eszközzel, egy kézi csillagkapával. Ami még fontos lehet a talaj élet szempontjából, hogy tulajdonképpen folyamatos élő gyökér van itt a fix ágyásainkban. Jó, télen bizonyos ágyásokban lehet, hogy nincs, de hogy így évközben van olyan ágyás, amiben 3 növény is kerül egy évben, és ez a
biodiverzitásra a gyökereknek, akár ez is így a talajélet biodiverzitását is okozhatja. Az agyagos talajunknak az előnye, hogy jól megtartja a vizet, még ez a komposzt, amit használunk, a zöld komposzt, ez meg nagyon taszítja. És az első évben csináltuk úgy, mint mondjuk azt, hogy általános biointenzív gyakorlat, hogy csak rá rétegeztük a tetejére, és abba ültettünk, és ez nagyon-nagyon gyorsan kiszáradt, és ennek egy nagyon sok hátulütője volt, úgyhogy utána elkezdtük ezt, hogy sekélyen beforgatjuk, összekeverjük a felső réteget, és így összekeveredik az eredeti talajjal, és az viszont egy elég optimális közeget tud biztosítani nekünk a termesztéshez. A mikroelem tartalomban meg nagyon jó ez az agyagos talaj, ugye egy vulkanikus eredetű, jó minőségű talaj, úgyhogy azt gondolom, hogy a zöldségeinknek a beltartalmi értékei azok viszont hozzák vissza ezeket a pozitívumokat. A vidéki gazdálkodói életmódnak része az, hogy bevándoroltak az állatok is az életünkbe. Az elsősorban háztáji és önellátás céllal, tehát hogy különböző állatokat tartunk, kecske, birka, malac, stb. Ezeket mind szintén ilyen közösségi alapon próbáljuk csinálni. De az idei évben a nagy fejlesztésünk az volt, hogy a kert részeként elindítottunk egy tyúkállományt, egy tojótyúkállományt a tojás miatt, ami nagyon jól kiegészíti a zöldségtermesztést. Igazából most van az, hogy hogyan integráljuk be a kertbe. Nyilván a tápanyag utánpótlás az elsődleges, tehát hogy alóluk kikerülő almostrágya az a komposztáló rendszerbe megy be majd, de ezen túlmenően is szeretnénk őket integrálni a kertbe, tehát hogy valahogy blokkosítva legeltetni és igazából átdolgoztatni velük a kert egyes részeit, ahol a leginkább akár a gyom, akár bizonyos kártevők felszaporodtak, vagy például csigák is, akkor ezeket tudjuk remélhetően mediálni velük, vagy hát feljavítani. Még egy szempont, hogy amikor már belép az állat, és egy komplexebb rendszer van, akkor az, ami addig probléma volt, tehát a gyomoknál is, hogy mondjuk felvirágzik a gyom, az nálunk most annyira nem olyan nagy probléma, mert egyből levágjuk, megy a tyúkokhoz, akik örülnek neki. Illetve a másik, hogy vissza tudjuk hozni a tyúkokat a rendszerbe, a parcellára, akik kitakarítják a gyommagvakat. Tehát, hogy nyilván ez egy ilyen ideális kép, de tényleg próbálunk gyakorlati szinten ilyen agroökológiai rendszer felé menni. Nekünk nagyon fontos az, hogy a gazdaságot mi mindig is úgy tekintettük, mint egy ökoszisztéma, mint egy komplett rendszer. A talaj, művelés, vetésszerkezet, értékesítés, tehát ez mind egy komplett egész, de ez sokkal tovább megy, tehát mint ökoszisztéma rengeteg kapcsolódásunk van a tágabb környezethez. Ennek ugye a legfontosabb része a lokalitás, tehát hogy az, hogy helyben az önkormányzattal, a helyiekkel hogyan tudunk együtt dolgozni, és az, hogy mindenki számára egy pozitív kapcsolatrendszer alakuljon ki. Ugye ennek vannak nagyon gyakorlati részei, mint a tápanyag utánpótlás, de ugyanúgy ott van a tudásátadás, a munkaerő. Ezen túlmenően szintén nagyon fontos nekünk a szakmai, hát én ezt azt szoktam mondani, a szakmai vérkeringésben a részvétel, ami azt jelenti, hogy mind civil szervezetekkel, mind egyetemekkel, mind kutatóintézetekkel próbálunk együttműködni, hiszen ez egy missziót mindenki számára, tehát hogy nagyon fontos nekünk az, hogy ezt a fajta környezettudatos, tényleg biodiverzitás támogató, egyáltalán én ezt szoktam mondani, élhető mezőgazdasági víziót, ezt próbáljuk erősíteni és továbbvinni. Civil részen, hogy mi a Magyar Permakultúra Egyesülettel dolgozunk együtt, én ugye ott alapító tag vagyok, az Egyesület telephelye vagyunk, úgyhogy minden évben, most már azért elég hagyományosan beállt, hogy minden évben van ilyen permakultúra képzése az Egyesületnek, és akkor abból egy hétvége így szokott lenni a képzésnek. És akkor a másik most, ami egy frissebb dolog, az az, hogy a Magasvölgy Ökológiai Gazdaság hívott meg minket, többi, mondjuk azt, hogy biointenzív kertészeket, hogy hozzunk létre egy klubot. Ez tavaly indult el. Már előtte is szerveztünk ilyen közös gazdaságlátogatást, de tavaly ültünk össze, hogy akkor próbáljunk meg jobban szerveződni. És akkor ez mostanra úgy csapódott le, hogy a Magyar Agroökológia Hálózat Egyesületnek a része lett az Agroökológiai Kertész
egylet, klub, kör, akárhogy is nevezzük, és akkor próbáljuk összefogni az ilyen szellemiségben foglalkozó, alapvetően vegyes ökológiai kertészeteket. És ennek nagyon sok hozzáadott szakmai értéke van. Egyrészt tudunk nagyon sokat tanulni egymástól, másrészt tudunk segíteni egymásnak, de a legfontosabb tényleg az, hogy látogatjuk egymást, megosztjuk a tapasztalatokat, hogy mindenki tudjon fejlődni, és ami szerintem szintén nagyon fontos, ez meg a közösségi része, hogy egy-egy ilyen nap az nyilván olyan, hogy van egy fix program része, meg van egy szakmai diskurzus, de mellette tényleg egymásnak hogy nevezzük úgy lelki támogatása, mert azért tud olyan nem rossz értelemben, de kizsigerelő lenni, tehát mindig van egy ilyen nehezebb periódus az évben, és akkor ezt át tudjuk beszélni, ez mindig egy ilyen segítő dolog. Ezeken a civil kapcsolódásokon túlmenően fontos az, hogy kutatókkal is próbálunk együtt dolgozni, akár az egyetem részéről, például Centeri Csaba, aki a konzulensem, ő többször jött már ki hozzánk, néztünk talajvizsgálatokat csináltunk, tehát ez is, illetve az Agrikultival van egy most már több éves együttműködésünk. Nekünk gazdálkodóknak nagyon fontos az, hogy nem egyedül vagyunk, tehát a vidéken nem. Tehát az a jó, hogyha minél inkább próbálunk egymáshoz is kapcsolódni, a többi gazdálkodóhoz és tényleg a pozitív együttműködéseket keresni, de hát egy tágabb társadalmi közegben vagyunk, és ez pozitívan vissza tud segíteni. Tehát onnétól kezdve, hogy iskolás csoportokat fogadunk, bármilyen szakmai látogatásra, ha jönnek, de tényleg a kutatókkal is, hát nekik is ugyanez a vízió a fejükbe, ezt próbálják segíteni, tehát nekünk nagyon fontos az, hogy tudjunk kapcsolódni, és ezt mindenkinek ajánlom, hogy érdemes ebbe az irányba menni.